Sziasztok, én Zsolti vagyok, és szeretném ebben a videóban megmutatni, hogy hogyan tudtok letölteni Counter-Strike-ra aimbot hacket. Először is beírjátok a Google-be, hogy Csoki New C, és itt ez ez az aimbot főoldal YouTube. Ez egy megbízható oldal, ide beléptek, nekem már itt megvan, mert én ezt már kipróbáltam előtte is, akkor itt behozza, hogy aimbot. Itt van, hogy letöltöm a szerverről, erre rákattintotok, és akkor file mentése, mindjárt le is jött, rányomtok kétszer, na és akkor bezár. Ebben itt úgy kell csinálni a hacket, hogy beindítjátok a Counter-Strike-ot, utána lerakjátok, és itt rányomtok arra, hogy le is exe, be fog jönni egy fekete ablak, és akkor utána egyből nyomjatok rá a Counter-Strike-ra. És így nagyjából ennyi is lesz az egész. Szóval, ha tetszett a videó, akkor kommentbe írjátok le, ha kell segítség, akkor szóljatok. Sziasztok!